a sarkantyús csizma. De mondhatott nekem az édesapám, amit akart, én már az ősök kincsével álmodtam azon az éjszakán. Odaült a lidérca vánkosom sarkára, és sugdosott mindenféle szépeket. Azt a kincset neked kell megkeresni, Gergő. Hely, szegény világ, vetett tágy, akkor lesz szám csak jó világ a malomházban. A kincs felén árpacukrot veszünk, azt szopogatjuk egész nap. A másik felén megcsináltatunk egy létrát a bolyóka áccsal, azt neki támasztjuk a tejútnak, és azon les föl sétálgatunk az égbe. Hol a marika jön le mi hozzánk, hol mink megyünk fel ő hozzájuk. Olyankor én mindig ünneplő ruhában leszek, és olyan új kalapom lesz, amelyiknek a pántlikájára gőzös lesz varva. Mikor én azzal köszönök az angyaloknak, azok mind azt kérdezik Marikától. Ugyan ki fia ez a szép kalapú kisfiú? Arra Marika azt mondja, az bizony az én bátyókám a malomvári szűcsnek a fia. Malomvár. Ez az elnevezés nagyon megtetszett nekem. A környéken ugyancsak malomháznak hívták a házunkat, mely az öreg apám idejében még szélmalom volt, de hiszen, ha jól megnézi az ember a gömbölyű vastag falával, a keskeny ablakaival, a félrecsapott süvegével csak ugyan egész pár van ennek. Hogy egy kicsit megvan rodjanva, az nem baj. A megtépázott tető meg a falak bomladozása pedig még jól is áll neki. Annak a lyuknak a párkányán, amelyikben valamikor a szeles tengely hordozta a vitorlákat, valami madár hullasztotta magból ecetfanőt. Az volt a süvegen a bokréta. Volt, ami környékünkön várom éppen elég, ott volt a macskavár, a saskő, a támadi vár. No, azokhoz képest bátran nézhettem a malomházat, malomvárnak. Nem sokkal voltak azok omladozóbbak ő nála. Persze a malomvár annyival külön volt, hogy ebben mi laktunk. A mazokban pedig bagolyfiókák visítottak. De emennek a padlásán én voltam a gazda. Legjobban szerettem kiülni a szelelőjukba, az ecetfa tövébe, és lógatni a mezítelen lábamat az öreg falon. Arany szemű gyíkok laktak a fal repedéseiben. Azok mindig előbújtak, ha sziszektem nekik, s nap lábamon, csak olyan bátran futkostak, mint a meleg barna falon. Soha még a kincsről nem hallottam, nekem eszembe sem jutott, hogy az ember nyáron is csizmába bújtathatja a lábát. A halom, amelyiken a malomház állott, közelebb volt a temetőhöz, mint a városhoz. Ott bizony leginkább csak magamformájú mezitlábas fiatalura kérték világukat. Hanem amióta Küsmödi megbárósított, azóta eszembe-eszembe vágódott, hogy a túri bíró fiának milyen szép sarkantyús csizmácskája van. Hát én nekem miért ne lehetne olyan? Az ő apja bíró, az enyém meg báró. Aztán az is eszembe jutott, hogy futná is csizmára az én keresetemből, mert azért, ha kicsi voltam is, foglalatoskodtam már én akkor is többféle mesterséggel. Kenyér asszony kenyeres kosarát kihortam a piacra. Egy garas. Kesek alaposék malackájának porcfüvet szedegettem. Másik garas. Sántabognárékhoz kereket gurítottam. Harmadik garas. Hollóasztaloséknál a forgácsot összesöpörgettem. Negyedik garas. Három lyukas tarisznyába nem férne, amennyi pénzt keres ez a gyerek, dicsért megérte sokszor édes szülém. Úgy is kell, biztatott édesapám. Abból veszünk neki jövőre olyan abc könyvet, hogy maguktól a fejébe mennek belőle a betűk. Erre a biztatásra mondtam aztán ki egyszer a szívemen valót. Inkább sarkantyús csizmát vegyen nekem, édesapám. Tán fázik a lábad, gyermekem nézett rám apám csodálkozva. Elszégyeltem magam, mert olyan meleg nyár volt, hogy még a békasó is izzadt az országúton. A bíró fia is sarkantyús csizmában jár, vallottam ki neki vörösödve. Azt nem mertem kimondani, hogy akkor a báróénak is az dukál. Jaj, fiam, az teheti, mert az úrnak született. Látod, a kis csirke is szeretne olyan magasra repülni, mint a fecskefiók, de nincs neki hozzávaló szárnya. Édesapám elment dolgára, de bizony nekem nem esett jól többet a dolog. Szégyeltem a mezit lábasságom, de hát nem dughattam el a lábam sehova. Pedig értettem, hogy még a kakas is engem csúfol a sövény tetején. Kikerikik, kikerí, mezit lábas gyere ki! Mikor a sánta favágónak segítettem a fűrészt húzni, ez is kedves mesterségem volt, hallottam, hogy a fűrész egyre azt csikorogja. Kis csizma, kis csizma! El is eresztettem a fűrész végét azonnyomban. Elég nekem a magambaja, ha ő nem csúfolódik is. Hiába kiabált utánam a favágó. Hé, öccse, hát a napszámot is itt hagyod. Könybelábat szemmel mentem ki a piacra, hogy a kenyeres néni talicskáját hazatoljam. Hát alig indulok el a talicskával, elkezd nyikorogni a kereke. Nincs néki, nincs néki. Kenyeret, kosara talicskát, nénit ott hagytam az út közepén, Szaladtam haza, bújtam a sarokba, ott is a fal felé fordultam, hogy se lássak, se halljak semmit ebből a csúfolódó világból. Egyszerre csak elketyegi magát az óra a fejem fölött. Sarkantyú, sarkantyú. De már erre igazán sírba fakadtam, s még este is elelpityeregtem magam az ágyban. De legalább aztán reggel sarkantyú pengésre ébredtem. Itt a csizma, fiam! Édesapám állt az ágyam mellett. Kezében a sarkantyús csizma, de milyen csizma? A bíró fiáé csupa telekes bocskor emellett. Orra csuka orrú, sarka magas sarkú, hát még a sarkantyúja. Csillogott, villogott a napsugárban, hogy káprázott bele a szemem. Arany ez, ugye, édesapá? Ezüst futtatott, aranytól szalajtott, tréfálózott apám, hanem aztán komolyra fordította a szót. Itt a csizma, megvan a kívánságod. Az én kívánságom pedig az, hogy ezután mindig csizmában járni, mint a bírófia. Magam sem akartam egyevet, mint mindig csizmában járni. Mikor fölhúztam, éreztem, hogy most már igazi báró vagyok. Pengett a sarkantyú, ragyogott a csizma, hogy hanyatt esett rajta a napsugár. Bezzeg nem csúfolódott most a kakas, inkább ő szégyelte magát, mert térdig dugta a lábát a szemétbe. – Ide nézze, János bácsi! – pegykélkedtem ki a favágóhoz, s megfogtam a fűrészt, hogy majd munkába kezdünk. Az öreg azonban mérgesen rám mordult. – Odé, burfi! – fogadtam már másnap számost. – Se baj, gondoltam magamban, s kibillegtem nagy kevélyen a kenyérpiacra. Itt már mutogatni se kellett a csizmát, Magától is mindjárt észrevette a kenyeres nénike. Tű, de nagy úr az úr, adjon egy garast, mert én ugyan nem adok többet neked, hiszen csak nem tolsz talicskát sarkantyú csizmában. Ez már jócskán leharapott a kevékedvemből. Hát még az asztalos műhelyben, hogy elszontyolottam. Forgács söpörgetés közben úgy belepte a poracsizmát, hogy rossz volt ránézni is. Hanem azért mégis akkor jártam legrosszabbul, mikor a kútra mentem vízért a mi boltoséknak. A sarkantyum taréja beleakadt a kút kávájába, s úgy vágottam el, hogy tám még most is sajog bele anyagszírtem. A cserépkorsó úgy szétugrott, hogy még cserepe sem maradt. Nem ismertem azóta se a házuk tájára menni a mi boltoséknak. Van csizma, van csizma, ketyegte otthon az óra de nem volt most már semmi örömöm a gyönyörű csizmában. Örültem este, mikor lerúghattam, s elszomorodtam reggel, mikor megint föl kellett húzni. Kenyér után nem járhattam sarkantyús csizmában. Hát kimentem a gyepszérre métázni. Persze nem volt az az ügyetlen gyerek, aki engem hátban-e talált volna, mert sarkantyús csizmába nem lehet szaladni. Indultam a patakra, ne felejtset szedni, de vissza kellett fordulnom, hiszen mind elázott volna a drága sarkantyús csizma. Pecske pille incselkedett velem az orgonabokron, de hát sarkantyús csizmában nem lehet pillét fogni. Folyt az orrom vére, mire hazaértem. Hát még arra, hogy megerett, amivel otthon fogadott édesapám. No, fiam, mit szól a szép csizma? Gyere, mutassuk meg a kukoricaföldön is a seregélyeknek majd meglátod, milyen jó mulatság kukoricát kapálni sarkantyús csizmában. Nem macska volt hozzánk a kukoricaföld. Égette a lábam a csizma, s mire kiértünk, forgott velem a világ. Hely, ha én még egyszer mezitláb járhatnék, de hogy lennék én többet báró. Nem győzöm nézni ezt a szép csizmát, mosolygott apám a bajusz alatt, s a markomba nyomta a kapanyelet. Nézzük, no, Hát a dolog, hogy mondja benne? Kis játékkapa volt az én kapám, a nekopogi kovács kenyeres pajtása volt az apámnak, attól kaptam ajándékba. Máskor játék volt bele a munka is. Most azonban egyszerre elnehezedett a kezemben, mint az óriások vasbuzogánya. Nem esett kezemre a vele való bánás sehogy se. Szorította csizma, Szédelgett a fejem, s hogyhogy -hogy se egyszerre úgy kihasítottam a kapával a cifracsizmát, hogy megrepett volna bele a szíve a csinálójának halátja. Jaj, kiáltottam el magam, nem tudom bizonyosan, hogy örömömben-e vagy ilyettemben. Édesapám pedig rám nézett, és csak ennyit mondott, de ez se haragosan. Látod, így jár a csirke, mikor fecskét akar játszani. Ne kívánkozz te sarkantyús csizmára! Mezitláb is megnőhetsz akkorára, mint a bírófia.